Szép jó napot kívánok mindenkinek, üdvözlöm Önöket, és üdvözlöm Kírát is az adásunkban. Szia, Kíra! Szeretettel üdvözöllek! Kíra életvezetési tanácsadó, de elárulom Önöknek, hogy a kártyáját is magával hozta, úgyhogy amellett, hogy bemutat nekünk egy nagyon ezoterikus és egészséges ételt, így igaz? Így van, ez ami kimondottak malájtésztát fogunk most elkészíteni, ami egy nagyon gyors és könnyű étel, viszont magas rezgéseket emel, mert hogy spirituális ételekről van szó, és nem csak azoknak kell olyan ételeket fogyasztani, akik spirituális dolgokkal foglalkoznak, hanem az átlag emberek is, pontosan azért, mert energiatöbbletet ad a rohanó életünkben. Nagyon-nagyon fontos, hogy az energiáinkat próbáljuk meg beszabályozni, és ezekkel az ételekkel lehet pótolni. Szóval azon túl, hogy egy kicsit majd behatóbban is vizsgáljuk ezeket az ételeket, azon túl Önök bármikor betelefonálhatnak az adásunkba, hiszen élő az adásunk, akár az ételekkel kapcsolatban van kérdésük, akár életvezetési tanácsokra számítanak. Kíra itt van és várja Önöket. De akkor kezdjük is el gyorsan. Igen, én arra gondoltam, hogy akkor közben addig én már el is kezdem, hogy haladjunk ezzel. Mi az, amit most használsz? És én most olívaolajat használok, olívaolajat és tulajdonképpen dióolaj, tehát nem magolaj, minden, ami a növényi olajaktól eltér, tehát azokat kell, hogy használjuk. Mi mindent látunk itt? Van gomba. Itt látunk először is egy pulykamelt, amit fogunk használni. Előszeretettel mondtam, hogy szeretem használni a pulykamelt. A fehérjék miatt is nagyon gyorsan elkészül, és én azt gondolom, hogy ezt nagy többségben azért szeretik az emberek, de ezt lehet akár bélszínnel, libával, kacsával, sertésszőzzel, milyen húst szeret, bármilyen hússal lehet ezt. Nem kell megijedni attól, tehát attól, hogy valami egészséges és magas rezgésszámú, az nem azt jelenti, hogy bonyolult és elkészíthetetlen. Egyáltalán nem. Én azt gondolom, hogy azok a legegyszerűbb és a leggyorsabban elkészíthető ételek. Egészségesek, magas rezgést emelnek és gyorsan elkészíthetők, és én azt mondom, hogy még finomak is. Addig, amíg az olaj melegszik, addig elmondod nekem, hogy ezek a fűszerek mik, és mire jók, mi ez a rezgésszám, számít-e a színük? Én most nem akarom külön-külön mindegyikről elmondani, hogy magas rezgést emel, de valójában az összes fűszer, amit is a gyömbért fogok használni hozzá, egy nagyon pici indiai fűszer, de ebből tényleg csak nagyon picit. A csajenborstot használom, a himalájasot, készítettem egy saját készítésű paprikakrémet, ami egy édes paprikából és chili paprikából van. Használni fogok hozzá mézet, ugye a pulykamell, és egy pici kis fűszereket fogok használni, ami tehát igazából, de nagyon-nagyon minimálisan oregánót, és talán más, én nagyon pici bazsalikomot, de többet nem is fogok. Ezt az olajat használtad, ugye? Igen, ez egy hidegen sajtolt extra szűz olívaolaj, de majd egy pici kis dióolajat is fogok használni, de azt majd akkor, amikor a gombákat fogom. Tehát és akkor most már pirítom a húst. Nyugodtan maradhatsz itt, nem fog, és akkor közel vagy, és akkor már látod is, hogy hogyan készülnek. Egy picit megvárjuk még a húsnak a külseje, egy kicsit befehéredik, és utána fogjuk csak rárakni a fűszereket. Te miért szavazol a pulykára? Miért azt választottad? Azért a pulykára, mert gyors, finom, tele van fehérjével, és őszinte vagyok a saját részemről, én mondjuk a csirkére allergiás vagyok, és ezért most itt a pulykát, de lehetne ez, mondom, kacsa, liba, sertés, marha, bármi. Csak az a lényeg, hogy száraz húsok legyenek, ne zsíros legyen. Bár ugye a zsírokra szükség van a szervezetnek, de ne a húszsírokra. Jó? Igazából a sertés az nem túlzottan, sőt azt mondanám, a sertést ugye a magas rezgési táplálkozásból hagyjuk is ki, mert a sertéshúsnak van a legalacsonyabb rezgése, és az egészség szempontjából sem jó, és spirituálisan sem. Egyébként ami magas rezgésű, tehát igazából a növényel táplálkozó állatok. Értem. Tehát ezért így a birka, a marha, a vadhúsok, egyébként még vadhúsokat is lehetne használni. Na majd legközelebb, akkor olyat hozzá nekünk. Most viszont most már elég fehér a hús,
És akkor most már viszont megfogom egy picit főszerezni. Ez a Himalája só. Van jelentősége, hogy ilyen sót használunk? Tehát ennek is... Igen, a Himalája só az az élet sója, tehát magas rezgést, mint ahogy mondtam, az összes olyan fűszer, amit én most itt használok, ez mind a magas rezgést emeli. Mivel hogy spirituális ételekről beszélünk, akkor tulajdonképp ilyen esetben csak és kizárólag azokat a fűszereket lehet használni, ami a magas rezgést és az enzimeket nagyon jól tudja támogatni. Közben valaki van is a vonalban. Halló, halló! Halló, halló! Szeretettel üdvözlöm! Jó napot kívánok! Györgyi vagyok, és Kirától szeretnék kérdezni. Igen, Györgyi, miben segíthet önnek, Kira? Azt szeretném tudni, hogy a férjem bika jegyű, mik ennek a jegynek a kedvenc színei, és hogy mit főzzek neki. A bika az egy borzasztóan tele van energiákkal, tele van szexuális töltettel, és egy picit akaratos is, és önfejű is. És azoknak nagyon-nagyon fontos a piros és a narancssárga, amit fogunk is használni, mert a tritamin paprikából a pirosat is és a sárgát is, igen, és ugye sárgarépa is, és ugye a bikának a földeleme, tehát a földelemű, és annak a barna a színe, ami így a gombákban majd meg is található, és tulajdonképpen a bikának ez egy tökéletes étel, úgyhogy én azt tudom önnek ajánlani, hogy akkor ezt figyelemmel kísérje, és próbálja meg otthon, és nem fogja megbánni, mert ez egy nagyon finom. Bár, hogyha valaki nem szereti az édes ízeket, akkor arra kell figyelni, hogy egy picit kevesebb mézet használjon majd erre az ételre. De közben nekem itt a húsom már majdnem jó is lesz, de Györgyi, hallgatom, mert tudok önnek válaszolni bármilyen feltett kérdésére. Köszönöm szépen, viszonthallásra! Mi is köszönjük. Én köszönöm. És akkor a Akkor következő folytatjuk, lépés. tehát az a lényeg, hogy a húst érdemes azért egy picit pirosabbra sütni, amitől egy picit pikánsabb lesz. Én közben beáztattam a rizstésztát, mert ugye a rizstésztát azt nem főzzük. Aztán, amikor elkészítjük az ételt, előtte egy jó órával érdemes hideg vízbe, igen, hideg vízbe beáztatni, és ezt majd felhasználáskor, ezt így fogjuk felhasználni, nem kell főzni, bár biztos, hogy furcsa az, hogy tészta is nem kell főzni, de ez is ugye a magas rezgés szint miatt Igen, meg jó, azt említetted, hogy minél nyersebb, vagy lehet, hogy most rosszul igen, a fogalmazol? nyers táplálkozás, igen, nem fogalmazol rosszul, tehát nagyon jól mondod, tehát a nyers ételek, és úgy ebben ugye a tészta az nem fő, mert 40 fokon az enzimek azért megsemmisülnek, meg a vitaminok, ásványi anyagok, és ugye magas rezgéshez kellenek minél több nyers dolgot fogyasztani napi szinten. Akkor ezt egy picit most félre is teszem, mert most akkor erre nem lesz szükség, és akkor most folytatjuk azzal, hogy beleteszem először a gombát, és ugye a fokhagyma, amit elfelejtettem előkészíteni, de majd most, és most viszont tehetünk rá egy kis dióolajat, mert ugye most már a hús azért felvette az olajat. Lehet, hogy egy picit soknak tűnik, hogy amit használok, de nem. Most egy kicsit ezt félre is húzom, mindaddig, amíg a fokhagymát nem teszem, mert a gombának sem kell nagyon, csak át kell melegedni, tehát ezt nem főzzük és nem sütjük, pontosan azért, hogy megmaradjon a jótékony hatása. Most addig egy picit a fokhagymával fogok foglalatoskodni. És akkor, számon tartjuk, akkor van narancssárga, piros, barna, igen, a fehér de és vagy a rizstészta az fehérnek igen, számít, ugye? így van. És fogunk belehasználni egy kis tritamin paprikát is. Tehát abból, ha lehet, akkor a sárgát és a pirosat. Zöldünk most nincsen, de hogyha be tudjuk szerezni, akkor érdemes a zöldet is belerakni. Jó, én azt hiszem, hogy ennyi fokhagyma elég is lesz bele. A fokhagyma amellett, hogy szerintem nagyon finom, én nagyon szeretem,
Mit segít a szervezet? Spirituálisan, tehát onnan közelítsük most meg. Egyébként a boszorkányok nagyon szeretik használni a fokhagymát, mert hogy az a rossz szellemeket és a rossz energiákat űzi el, és tehát ugye magas rezgésű is. Amellett, hogy nagyon finom. Erre most viszont tehát akkor ez ilyen varázs? Igen. Növény. Hát mondjuk úgy, hogy igen. Az asztalunkon ilyen varázs? Sajnos most nincsen, mert ebbe az ételben nem kell olyan, ami varázs lenne, de tulajdonképp ugye a levendula, a babérlevél, és van még egy pár olyan fűszer, amit a boszorkányok használnak különböző rituálékra, szertartásokra, de majd a legközelebbi ételeknél majd azt is be fogjuk mutatni. Most viszont megköszönöm, és most már nagyon intenzíven érződik is a fokhagyma. És annak van jelentősége, hogy milyen lelki állapotban főzöl most így spirituális szempontból, tehát tudsz varázsolni a kedveddel is? Hát én őszinte vagyok, hogy mivel spirituális ember vagyok és boszorkánysággal is foglalkozom, én az ételeket, amikor elkészítem, akkor én beleviszek olyan energiákat, amitől lehet, hogy ezt te fogod elkészíteni, egész más lesz az ízem, mint amikor én, mert bármi, amit a kezemben megfogok, és azt érintkezik az én energiáimmal, az gyakorlatilag feltöltődik. És olyankor, amikor mondjuk nincsen jó kedvem, akkor nem is hiszem, hogy érdemes főzni, mert akkor a feszültséget viszem bele, és nem tudod, hogy mitől leszel feszült. Viszont, hogyha jó a hangulatom, ezt megint egy picit félrehúzom, mivel hogy ne süljön annyira ez a gomba. Viszont, hogyha jó a hangulatom, és tele vagyok energiával, és egészséges vagyok, amire nagyon figyelek oda, ez nekem nagyon fontos dolog, de szerintem nem csak nekem, hogy általában az embereknek, ez nagyon fontos, akkor viszont az étel is sokkal finomabb lesz. Viszont mondjuk egy hátránya van, hogy akkor gyakori vendégek vannak, ami azt jelenti, hogy a napi szinten várom a vendégeket, és főzök nekik, ami nem baj, mert tulajdonképpen nincsen ezzel gond. Egyszerű háziasszonynak, mint például én, igen, ajánlanod kéne, hogy egy ünnepi vacsorát összeállítson a férjének, mondjuk a szülinapjára. Akkor ahol van meghívott vendégek is vannak? Nem. Csak ti kettesbe. Igen. Azon kívül, hogy finomat főzöl, mit kell csinálni egy háziasszonynak, milyen energiákat tegyen bele? Hát szexuális energiákat de mindenféleképp. Hát például a színek, tehát itt van a piros, ott van benne a shiitake gomba, a fafülgomba, ami egyébként nagyon jó, és hogy kitértél erre, mert a férfiaknál főleg szexuális energiákat emel, és nem terheli meg a gyomrot, és ugye egy elfogyasztott vacsora után nem az lesz a férjednek az első, hogy elvonul egyedül, és lesz, hogy egy álomba borulok, hanem lesz energiája veled foglalkozni, beszélgetni, vagy bármi más. És akkor olyankor érdemes azért a tálalásra is, meg a hangulatra odafigyelni, hogy tehát azért legyenek gyertyák, piros és rózsaszín. Halló, jó napot kívánok! Miben segíthetünk önnek? Jó napot kívánok, Júlia vagyok. Szeretnék kérni egy kártyajóslást az ügyben, hogy van két férfi, akik közül nem tudom, hogy kit hívjak meg a vasárnapi ebédre. Szeretnék valami jót főzni. Akkor amíg ez itt rotyog. Nem, én azt addig félre is húzom, jó, mert ennek már tényleg nem sok kell, úgyhogy akkor most megnézem. Azért ez a bőség zavara akkor önnél, Júlia, de majd Kira remélem tud segíteni önnek. Két férfi közül valamelyikre gondoljon, jó, mert akkor csak úgy tudom megnézni. Amelyik önnek fontosabb, akkor azt megnézem, hogy vele hosszú távon hogyan alakul a kapcsolat. Hát az, akire ön gondolt, én azt mondom, hogy munkamániás. Első neki a munka, a második és a harmadik is, és utána következik csak a párkapcsolat. Én ezt nem ajánlom, ezt a férfit önnek. Arra, hogy hosszú távú kapcsolat, sőt, még egy laza kapcsolatra sem, mert csak ígérget, de nem fog elmenni. Úgyhogy nézzük meg a másik lehetőséget, jó? Hogy kit érdemes, kibe érdemes energiát fektetni. A másik férfi az tökéletes,
Viszont egy probléma van vele, hogy ő meg viszont minden szabad idejét önnel szeretné majd tölteni, úgyhogy ha ő nem szeretné, hogy az összes szabad időt együtt töltsék, akkor már kezdetek kezdetén jó lesz, hogyha ezt közli vele, de ő az érdemesebb arra, hogy kettőjük között egy hosszú távú kapcsolat alakuljon ki. Még esetleg valami kérdése? Igen, ő egy vízöntő férfi. Mit tanácsol, mit főzzek neki? A vízöntő férfi az egy nagyon körülményes, és igazából ő az a típusú férfi, aki mindig mindent jobban tud mindenkinél. Én azt tanácsolom, hogy kérde ki az ő tanácsát, kérdezze meg tőle, hogy mik azok az ételek, amiket szeret, és annak függvényében állítson össze egy könnyű, könnyen emészthető, magas rezgésű táplálkozást. Amiket itt elmondtam, figyelj oda a színekre, figyelj oda arra, hogy nyers salátát, és esetleg egy olyan desszertet készítsen ennek a férfinak, mert szereti az édességet, ami egészséges és magas rezgésű. Még esetleg valami kérdése? Nincsen, köszönöm. Köszönjük szépen. Akkor én visszamegyek és folytatom. De mi már nem sokára készen is leszünk, Igen, nem? tulajdonképp Ugye? igen. Még egy picit ezt azért összemelegítem. Most egy picit kihűlt, de nem baj, majd olyan sokkal mindjárt jó lett. És akkor most fogom majd használni ugye a paprikakrémet, kétfélét, egy erősebbet és egy kevésbé erőset. Igazából ebbe tehetnénk olívabogyót is, teszek is bele egy pár szemet, mert ez nagyon jól illik ehhez az ételhez. Úgyis most egy picit várnunk kell, és ehhez viszont fogunk használni egy kis étkezési keményítőt, ami nem más, mint egy kukorica keményítő, ami szintén, most ilyenkor sajnos ez a gomba, ez szokott kiugrálni egy kicsit, ez egy picit ilyenkor veszélyes, mert megéghet, de figyeljünk oda arra. Gyakorabban kevergessük, amikor most egy kicsit félre is húzom még, mert mind a ketten itt meg fogunk égni. Ez volt az édes? Nem, ez volt az erős. Tehát az erősből rakunk kevesebbet, és az Igen. édesből többet. Viszont nem is fogok többet rakni, mert sajnos ezek elég sósak. És akkor most a méz. Mézből abból használhatunk többet. Reméljük, hogy nem lett annyira sós az a paprika krém. Ez nagyon érdekes. Tehát belekerült a répa, a hús a végén, amit már elkészítettünk. Igen, a sárga répát ezt mindig utoljára, mert hogy azért az maradjon meg egy kicsit az állaga, tehát nem jó, hogyha nagyon puha lesz benne. Ugye beleraktuk időközben a mézet, és akkor szerintem még teszek bele egy chili paprikát. Úgyhogy, de aki nem szereti a túlzott erőset, akkor az már ne rakjon bele plusz chili paprikát. De mivel te említetted, hogy szereted az erőset, Igen, én szeretem. ezért most neked külön, és egy kevés olívabogyót is teszünk bele. Ilyenkor érdemes lenne még feketét is használni, és pontosan a színek miatt. És akkor most viszont a végén egy pici gyömbért is teszünk bele, és igazából kész vagyunk. És ami még fontos bele, ugye a kukorica keményítő, amit mondtam, azt egy picit vízzel, ugye csinálunk belőle egy kis folyékonyabb állagú, mert ugye ezt nem úgy használjuk, mint a lisztet, Igen. mert és a keményítővel viszont már csak tényleg egy kicsit kell összeforralni. Itt először meglátjuk, tehát nem biztos, hogy kell bele ennyi. És azt tudod, hogy a keményítős ételek, Kapós lesz. a keményítővel nem szabad sokáig, mert minél tovább forralod, tehát annál jobban visszahígul, nem úgy működik, mint a liszt. De szerintem ebben még teszünk egy keveset. És akkor a gyömbért, ahogy ígértem, ugye a végén teszünk, mert ez egyik leghatékonyabb, tehát a magas rezgés szempontjából, spirituálisan. Ugye benne van a fokhagyma, és most már érzed, hogy mennyivel intenzívebb az illata, Hát igen, hogy kapott nagyon egy finom pici az illata, és nagyon szép is. gyömbért, viszont most kivételesen teszünk hozzá egy pici vizet, de hogyha van otthon húsleves alaplénk, akkor azzal érdemesebb.
ezt felhigítani, és akkor végül is most már csak annyit fogunk tenni, hogy egy másik serpenyőbe egy nagyon pici olajat teszünk, hogy ne ragadjon oda a tészta, és most már ez is leugrott, de nem számít, és akkor most a tésztát belerakjuk, picit átmelegítjük, és akkor teszünk rá majd ebből a szószból, remélhetőleg nem fog kiugrani a tálból, de szerintem most nem is teszek bele többet, mert nem fér bele. Ez így, köszönöm. És akkor mindjárt rá is merünk belőle. És összekeverjük. Ezt, igen, szép színes. Hát ez szép. És akkor ezt megpróbáljuk egy kicsit összesütni. Kicsit nehezebb ezt kevergetni, mert ugye a tészta azért elég hosszú. Szín, íz és illatkavalkád. Ez van most De én a azt te hiszem, hogy rá konyhádban. is rakom az egészet, mert hogy ennek az a lényege, hogy ez a húsos, zöldséges massza, abból legyen rajta elegendő. Nem szabad kispórolni, mert különben nem lesz jó íze. És akkor gyakorlatilag most már kész is vagyunk ezzel az étellel is. Még egyszer, mi ennek a hivatalos neve? Hát hivatalos neve maláj tészta. Alakira. Igen. Jó, én azt hiszem, akkor ezt most így el is fogom zárni, és akkor már tálalhatjuk, és ehető is. Köszönjük szépen. Én köszönöm. Na, sikerült. Picit ezt félretesszük. Jó. És hogyha gondolod, akkor ebből tálalunk is neked, és ehetsz is belőle. Ez azért nem lesz olyan könnyű enni, tehát megvárom még le. Igen, és akkor így, és akkor tetejére rakunk ebből, ami... Hogyha valaki nem szereti a tésztát tekergetni, akkor el is törheti ezt a tésztát. Hát ez igen szép. És akkor kész is vagyunk, ezt félretesszük, mert ez csak útban van. És akkor ennyi volt ez az egész, tehát ez egy nagyon gyors étel. Köszönöm szépen. És jó étvágyat hozzá neked. Jó étvágyat kívánunk mindenkinek. Viszontlátásra.